Szia Alex, szia Attila, ismerjétek meg egymást. Alex, Attila, Alex. Tetszel neki Attila, mosolyog. Te miért nem mosolyogsz Attila? Miért vagy ilyen szomj? Hát, nem tudom, annyi szerelmem volt. Miért ez jönne be? Alex, neked hány szerelmed volt? Neked csak egy volt? De őt akkor nagyon szeretted. De hát ideje egy újat keresni. Attila nagyon vágyik egy szerelemre, egy kapcsolatra. Na, Alex, miért csak állandóan Attila közeledik? Menj oda és kapd le. Kapd le, Alex, kapd le. Ó, ment ez már.